mi az első telefon, ugye abban az időben kaptuk, mikor ide költöztünk, ugye 70-ben. Nem is az, hogy luxus, hanem az egy nagy szó volt, telefon. Valakinek például itt a házban, amikor idejöttünk, kettőnek volt telefonja, hogy ha valaki bajban volt, ugye akkor idejöttek. Mert mikor idejöttünk 50 lakásban, kettőnek volt telefonja. A fórumnál volt a nyilvános telefon. Egészen más volt az élet. Az igény is más volt, más, minden más volt. Most például, ha ugye említi az ember, hogy az illető, aki hallgatja, mert fiatalabb korosztályhoz, az nem is tudja elképzelni, hogy hát hogy lehetett ez? Hát hogy a és felszer, hogy lehetett úgy hogy, élni? Igen. Hát közben az egy mindennapos dolog volt, hogy szóval semmiféle. Azért. Ha nem volt annyi telefonfülke, most megint nincs már, mert már nincs rá szükség, telefonfülke, ugye ki volt az a marha, aki egy életen át talán két telefonálhatott valahova, vagy telefonált. Volt anyukának egy vaslábosa, és akkor reggelire mindig vasárnapban rántak leves volt. Mindent megettünk, lekváros kenyeret, rengeteget ettünk, anyuka főzött lekvár, zsíros kenyeret. Na aztán később pedig, hát, ha tudtunk várni disznót, ugye akkor azt tettünk. Nehogy azt itt vagy. Akkor olyan igény volt, hogy a szalámi hiányzott. Nem is ismertük talán, hogy se tudták, szalámi. Hogy létezik szalámi. Legfeljebb a házi készítményű kolbász, meg a sunka, akinek igen. volt disznaja, ugye, az levágták a disznót, és akkor abbugadták ott. Nem is tudom, tényleg nagyon szegények voltunk, és az ember úgy nem is gondolja, hogy mi mindenem ment keresztül. Ugye lassan már a posta az bedöglik. Hát ki az, aki levelet ír mostanában? Hát igen. Hát már ugye kitalálták az SMS-t, hát aki legkisebb gyerektől kezdve, a mit tudom én, az öreg emberig, mindegyiknek, igen, várt mindenki mobilodik. És kérlek szépen, hogy leszerelték a izékat, nem is nagyon hiányzik. Hogyha valakinek a rendőrséggel volt dolgoztam, mint tudni, a föllebbezét csinálja, akkor el kell menni a levelet föladni. De egyébként az, hogy hány levelet ürít, ezt érdemes volna megkérdezni a postától, hogy a városban van. Hát nem is jön minden nap a postás, minden másnap jön levelet hozni. És az, hogy hány levelet ürít. Hát lassan már arra se lesz szükség. Hát mindent el lehet intézni interneten, meg a rosszabb tudja micsodán, meg a mobilon keresztül. Nincs rá igény. Gyerekkoromban nekem annyiból volt jó, mire menhelyi voltam, hogy mi kaptunk az állandó ruhát. Az anyukám az mindig eladta a vásárba, és akkor az vette. De hát 40-es cipőben jártam, holott 36-os volt a lábam, ugye. Meg kitöntük jó vattával, meg hát egymásra tartok, hát sajnos az. Akkor nem is lehet összehasonlítani, mert hiába volt a létszám, mondjuk mit tudom én, 10 millió már akkor is, vagy éppen egy kicsit vagy több, vagy kevesebb. Az igények olyanok voltak, hogy egy ruhát, a végtelen. Volt egy vasárnapi ruha. Úgy van, egy étköznapi, meg egy ünneplő ruha. És ja. Akkor az nem úgy van, hogy most az egyik tag ugye a délelőtt főhúz egy polót, délután meg másik polót. Az esély volt képzelhető, hogy valakinek két polója volt, vagy valami. Ugye? Mert szóval nem tudom, hogy... De nem is volt rá igény, mert senki nem hőbörgött azért, hogy ő neki csak egy nadrág jut, vagy kettő, ugye? Az olyan természetes volt, hogy senki ezen nem volt felhangolva. És akkor is volt, csak akkor nem turkáldának hívták, ugye nem a vásárra mentek ruhákat, használt ruhákat főhozni. Igen. Hát nem azt mondja, hogy márkasról, lófasz márkasról, parkett szoknya, meg parkett bogyi. És ebben lapulva, ilyen volt, hogy üldőkát, ugye már.
Heten laktunk egy szobakonyába. Heten. És lavorba mosakodtunk, úgy és van. Itt vagyunk. Hát, és az kellett fötyivelkodni fazékba, melegíteni vizet, és akkor úgy lehet. Pelenkát, kis fazékba forraltunk vizet, és abban hol volt papírpelenka, rendes pelenka. És az egy nagy izé volt, hogyha véletlenül egy évben, egy párszor, gőzfürdőkbe vagy mi az Isten, közfürdőkbe elment az ember, aztán ott lehet fürdőt. Hát főleg a papáik, az udvaron volt a WC. Hát az udvaron volt. Nekünk meg a szöllőben. De várjál, nem az, hogy egy lakó, már ott például az Erzsébet utcában is négy lakó volt. De már mangol WC, klozet. Hát az se pottyantos klozet. Ugye, hogy most be lehet-e menni valakinek, mert foglalt, vagy valami... De az mindig várni. Tiszta volt, mert mindenki mosta le. Szóval mindenki vigyázott rája. És mindenki a Lajos után szaladt a vécére, mert a Lajosnak ilyen állandó parfümje volt, és nem volt büdös. Murgácsék, vagy hogy hívták. Igen. Azok mondták, hogy megyünk a Lajos után, mert oda érdemes, mert jó illat volt. Már csak majdnem felnőttek voltunk, mikor először mentünk. Mit tudom én, családi estek voltak rég munkahelyeken, de gyerekkorunkban ilyet nem is. A Balatot nem láttuk már, majdnem 30 éves volt, amikor láttam a Balatont. Budapestet sem. Anyukám 70 éves volt, még nem látta Budapestet, úgy vittük fel egyszer, hogy nézzen meg Pestet. Akkor nem volt ilyen igény. Egyik faluból a másikban is egy esemény volt. Gyalog. Még busz sem volt. Ja, hát ilyen buszok. Buszjárat sem volt, nemhogy. Gyalog valami, volt a jó nélkül. Gyalog, végig gyalog, és akkor a rokonsághoz ugye a nagypapa, a nagymama, meg a nagybácsi, nem az, hogy a Balaton. Hát miért most is van még ugye az idősek, őt olyan, azt se tudja, hogy a Balaton mára van. Kocsi, akkor nem volt ilyen füstös a levegő a kocsitól. Mi lehet, mikor ide jöttünk lakni? Kettő kocsi volt 70-ben. Kettő a háznak, kettő. Most meg megnézheted, majdnem mindenkinek van kocsija. Nem, még van olyan, amelyiknek kettő, meg három kocsija is van. Akkor csak orvosok, meg mit tudom én, menő beosztásban lévőknek volt, és nem volt ilyen tömegjárgány az utcán, mint amilyen most van, ugye. Nem akkor, is tudom, milyen kocsik voltak. Akkor csak egy-két. Hát milyen? Trabantú kezdve, még Volga. Még voltak fiákerek. Volga. Lovas fiákerek. És rengeteg kerékpár volt. Ja. Jó, ne legyen az, mint ami volt, ne legyen, legyen jobb. De azért ez már túlzás, ami van. Ezek az igények, ez nem itt tudom sose, meg az igények akkorát. Hát, 45 előtt más volt, 45 után megint más, most meg megint szóval meg ugyan. Az a legnagyobb baj, hogy én szerintem nagyon elszaladt a szekér. Mindenkinek igényei vannak, de az asztalra nem tesz semmit. Mi azért nagyon sokat dolgoztunk a felszabadulás után. Az biztos, mert ez az ország romba volt. És tényleg örültünk annak, hogyha tudtunk venni egy ruhát, a ruhát, vagy kenyeret, vagy ennivalót. Szóval most már ezt talán nem is tudják, el se tudják képzelni ezek a fiatalok, hogy mennyit dolgoztunk mi ezért az országért.